Betíteni. Önálló szakmai kamarát szeretnének az alapellátó fogorvosok, írta meg a Népszava. A Magyar Orvosi Kamara ugyanis 70%-ot meghaladó tagdíjemelést tervez. Az előterjesztők indoklása szerint a többletbevételből fizetnék a testület tagjainak béremelését. Az ötlet kisebb botrányt váltott ki az ágazatban. Többen is arra kérik a küldött gyűlésre készülőket, hogy ne szavazzák meg a javaslatot. Mindemellett egy az emelés elleni petíciót is több százan írták alá eddig. Közben a petíciót megfogalmazó fogorvos többek között a MOK működésének és gazdálkodásának átláthatóságát követeli. Éger István, a Magyar Orvosi Kamara elnöke ma azt mondta, a szervezet munkája szabályosan folyik. Majd hozzátette, hogy szombaton várhatóan döntenek a tagdíjról, amelyet 1700 forinttal 4000 forintra emelnének. A MOK elnöke, Éger István a vendégem, jó reggelt kívánok. Akkor, amikor egy beszélgetésre készülök, akkor általában ki is nyomtatom, tehát nem csak online nézem, és nézzem meg annyi papírban, meg annyi kérdéssel, mert hogy azért azt nem lehet mondani, hogy langyos víz most a kamera. Mi történt egészen pontosan, mert erre az emelésre gyakorlatilag mondhatom azt, hogy a kamarai tagok egy jó része bepöccent? Nyilvánvalóan, ha többet kell fizetni, akkor ezt az emberek nem biztosan, hogy egyöntetően örömmel fogadják. A kamarai vezetésnek meg az a felelőssége, hogy a feladatokat végrehajtsa, azokat a feladatokat, amelyekkel a választói megbízták. Azért ne felejtsük el, hogy fél időben vagyunk most egy kamarai ciklusban, és amikor ez az utolsó választás volt, akkor a kamarai elnökség 70-80%-os többséget élvezett, ilyen választási arányban kerültünk megválasztásra. Feladatot végre kell hajtani, és az a testület, szeretném elmondani, a területi szervezetek tanácsa, tehát amely valamennyi 22 területi szervezet vezetőjét tömöríti, és amelyik a gazdálkodásért elsősorban felelős, ellenszavazat nélkül döntött úgy, hogy napirendre kell tűzni ezt a kérdést, és hogy egy ilyen arányú emelést kell most javasolni. De az ilyen arányú emelés, az csak nem 70%-os emelés, így egészen van. Pontosan éves szinten 27.600-ról 48.000 forintra. Van. Azért ez egy húsba vágó dolog. Természetesen nem kevés pénzről van szó, azért azt engedje meg, hogy itt a nézők tájékoztatására elmondjam, hogy Magyarországon számos szakmai kamara van, több mint 10, ezek között, ha netán megszavaznák ezt az emelést, még mindig a mi kamaránk maradna a legolcsóbb. De ez csak egy mellék, azért, hogy a viszonyokat értsék, tehát, hogy nehogy már elkezdjünk itt havi 1700 forinton nagyon rugózni. De nyilvánvaló, ez az összeg két feladatot takar. Az egyik feladat, ami végrehajtandó, a másik feladat, ami pedig a jövőt támogatja, hiszen minden alkalommal, mindegy, hogy 170 vagy 1700 forinttal emelünk, az mindig egy ellenérzést vált ki. Igen, de itt a másik részét nézzük meg gyorsan, bocsánat, Éger úr, hogy mi az ellenszolgáltatás, mert sokan azt mondják, hogy nincs ellenszolgáltatás, tehát hogy a kamara nem, na látja, mindig kamerázok, szóval, hogy a kamara szakmai ártalom, így van, hogy nem áll ki kellőképpen, hogy mi az ellenszolgáltatás, mert akkor viszont 20 forint is sok, hogyha nem kapnak érte semmit. Természetesen önnek ebben teljesen igaza van. Azt is meg kell azonban vizsgálni, amikor ezekről a dolgokról beszélgetünk, hogy milyen arányban megy a háborgás, hányan csinálják a fesztivált, hány támogatójuk van, és hányan vagyunk. Közel 50 ezeren vagyunk, 48 ezeren vagyunk, és most ebben van néhány hangadó, és ahogy ön említette, van valóban van néhány száz aláírás. Akik ráadásul nem veszik a fáradtságot arra, hogy tájékozódjanak azokra az adatokról, amelyeknek a hiányát reklamálják. Mit csinál a kamara? Például az ön bevezetőjében említette, engedje meg, hogy erre visszautalja, hogy vannak alapellátó fogorvosok, akik külön kamarát akarnak. Ezeknek az alapellátó fogorvosoknak másfél év szisztematikus és helyenként asztalverő, de színfalak mögött zajló munka eredményeképpen tegnapi napon 3 millió forint üti a nap markát még ebben az esztendőben, mert elértük azt a méltánytalanságnak a kiküszöbölését, hogy ne úgy bántak velük, mint az alapellátó házi orvosokkal. Ez azt jelenti, hogy most, amikor ez megszületett, akkor ők ezt vissza fogják ön szerint vonni? Tehát nem akarnak már külön kamarát? Ezt én nem tudom megmondani, de tudja, ahhoz, hogy ők külön kamarát csinálják, az két feltételnek kell teljesülni. Egyrészt kell egy törvénymódosítás Magyarországon, mert jelenlegi törvényi környezet ezt nem engedi meg. Másrészt az kell, hogy a több mint 6000 fogorvos, akiknek jelenleg egy önálló tagozatuk van a kamarában, és rendkívül jó együttműködésben dolgozunk, az illetve annak a többsége is ezt akarja, mert hogy tudnélik, ha nem akarja csak egy minoritás, tehát egy kisebbség, akkor nem áll meg. Balhézik, jól értem a szavait? Én azt gondolom, hogy nem kellően tájékozottak, és bizonyos fokig meg vannak vezetve. De ugye
Hadd mondjak egy másik dolgot, amit szintén itt ma reggel a Felkompban hallottam, hogy ugye tegnapi sajtótájékoztatón ugye 900 millió vagy 1 milliárd 300 vagy 400 millió forintról beszélgettünk az éves költségvetésben. Ugye aki ezt a kettőt szembeállítja és megpróbálja hazugsággal vádolni a kamara vezetését, az rendkívüli butaságról tesz tanúbizonyságot, mindazon közben, mikor szakértőként kiadja magát ki, mert 900 millió forint körül van jelenleg egy évben az előírt tagdíjbevétel, amely törvényszerűen nem tud 100%-ig teljesülni, mert mindig vannak, akik késnek, nem fizetnek, stb. Ha ez csak ez a pénz lenne, akkor január 1-én gyakorlatilag nem tudnánk bért fizetni. Nyilvánvalóan, hogy a kamara teljes pénzében kell lenni egy olyan poolnak, egy olyan tartaléknak, néhány 100 millió forintnak, amivel minden évnek az elején tudjuk tovább vinni az intézmény működését országszerte, miközben újra elkezdenek befolyni a tagdíjak. Tehát nem lehet nulla zéróval zárni ilyen értelemben. De ki fűti akkor ezt a bizonyos ellenzéket, hogy hát, mondjam? Én azt mondom önnek, nézze, 15 éve lassan, hogy a kamara élére megválasztottak. Mi a legrosszabb eredményt az utolsó alkalommal értem el, mint mondottam, ez csak 70%-os támogatottság volt. Azóta minden alkalommal, amikor valami komolyabbat akarunk tenni, akkor van egy kisebbség, aki ott ordítozik, aztán majd megint ez elmúlik. Én nem vagyok nagyon ideges. Nekem az a felelősségem, hogy a fél időben egy olyan helyzetet teremtsek, hogy amikor 2 év múlva lelépünk a szíről, akkor ne egy üres kasszát hagyjunk az utódainkra, hanem olyan körülményeket, amelyekkel ők tisztességgel tovább tudnak dolgozni. Idézhetek ön szerint, szó szerint, öntől szó szerint 14 másodperccel ezelőtt azt mondta, hogy én nem vagyok nagyon ideges. Ehhez képest az ember nagyon ritkán lát olyan sajtótájékoztatót, amit összehív, majd a saját sajtótájékoztatójáról egyszerűen elmegy. Köszönöm szépen a kérdést, egyébként hála Istennek és a sajtónak különösen, a sajtótájékoztató rendben lezajlott, csak egy másik helyiségében a kamarának. Nézze! A Magyar Orvosi Kamara az a tagok számára ugye nyitott. Na most, ha bejön egy kamarai tag, beül a sajtótájékoztatóra, semmi probléma nincs vele. Ha ott felvételeket készít, azzal sincsen probléma. De az, hogy megtartom a rövid bevezetőt, majd megszólítom a sajtómunkatársait, hogy kérem, kérdezzenek. És erre minden átmenet nélkül, és anélkül, hogy bármelyik sajtós vagy újságíró kérdezhetne, az illető azzal nyit, amit az előbb elmondtam, hogy ön hazudik, elnök úr, azért, mert ön azt mondta, hogy 900 millió, holott ez 1 milliárd 300, nem tudom hány millió, az éves mérlegfőszeg. Tehát ilyen ostobaságokkal megpróbálja félrevenni a sajtót, és ő átveszi a sajtótájékoztatót, akkor én nem fogom vállalni azt, hogy ott kamerák keresztüzébe kvázi egy ilyen botrányt, vagy ilyen cirkuszt rendezek. Hát akkor azt mondom, hogy nézzék, akkor döntsék el, kire kíváncsiak, viszont látásra. Én nem, ezt sose tettem meg számtalan alkalommal. Bulvár megpróbált beírni. Hát akkor most vitatkozzon az X-ikével, nem vitatkozunk. Tesszük a dolgunkat böcsülettel, nyilvánosan, de hát az, hogy vannak emberek, akik megtévedettek, vagy notán megvezetettek, esetleg megfizetettek, hát ezért mondja meg, kívánunk. Ki fizeti az ellenzékét, ki hergeli az ellenzékét? Vannak emberek, azt mondta, vannak emberek, akik akár megfizetettek, így mondta? Így van, pontosan. De ki fizeti őket? Hát nézze. Én erről most önnek pontos dolgokat mondani nem tudok, mivel hogy nincsenek erre bizonyítékom. De ez egy súlyos állítás, nézze, most feldobta, akkor csapja le a labdát, hogyha a saját labdáját legyen kedves. Tehát azt nézze, mondta, hogy megvezetettek, vagy megfizetettek. Így van. Nézze, beszéljünk magyarul. Eddig is ezt próbáltam. Engem, illetve ezt az elnökséget az elmúlt 10 év során többször megpróbálták egészen magas politikai szintről kinyírni. Melyik egyszer, politikai szintről? Hát egyszer megszüntették a kamarát, meg is szüntették gyakorlatilag egy tolvonással 2007. április 1-én. 2011-ben, és ez egy másik politikai formáció, úgy gondolom, hogy ez érthető, Lex Egernek elcsúfolt törvényt írtak rólam, és abban az egész elnökséget gyakorlatilag 2011-ben el akarták küldeni. Parlamenti végszavazás előtti utolsó pillanatban nyúlt bele az akkor Fischen kinevezett és máig regnáló balogminiszter úr, és terelte ezt más irányba. 2011-es választások alkalmával köztudott volt, hogy bizonyos vezetői irányból olyan ellenzéket támasztottak, és olyan embereket próbáltak beütetni kamarai székbe, akik aztán 8%-kal leszerepeltek, akikről köztudott volt, hogy címkézetek. Tehát ez nem egy titkos dolog. Én ezzel szembenézek, teszem a dolgomat, és még 2 éven van, és megnyugtatok mindenkit innen is, hogy 2 év múlva, ha Isten éltet, elmegyek nyugdíjba, és akkor utána talán majd lehet mással kívánni. Tehát magyarul úgy érzi, túléli ezt a történetet. Minden további nélkül a dolgunkat tesszük, ráadásul még egy fontos dolog, testületi döntések, tehát egyetlen személyen döntésem nincs, nem is lehet. Ez a mostani cirkusz is, vagy bocsánat, cirkusznak nevezett ügy,
ez egy testületi döntésen alapul, és holnap higgadtan megbeszéljük, és utána a közületek higgadság lesz holnap? Miért lenne más? Utolsó kérdésem, nem az lenne a legjobb? Látszik, hogy az egészségügyben azért vannak problémák, sokan említik, orvoshiányt, eszközhiányt, meg ellátatlanságot, sok minden, nem lenne az a jó, hogy legalább a saját oldalukon egy egységet tudjanak, egy egységfrontot bemutatni? De nagyon jó lenne, ez egy nagyon fontos dolog lenne, amiről nagyon sokat beszélünk, abszolút hatástalan. Meg kellene szüntetni a paraszolvenciát, meg kellene úgy fizetni a társaságot, hogy erre semmiféle indok ne legyen, utána büntetni kellene, ebben a kamara partner lenne, mint ahogy sokszor elmondtuk, és akkor onnantól kezdve egység lenne. Nem biztos, hogy mindenki ezt az egységet szeretné. Megnézzük a holnapi napot, és szerintem nagyon hamarosan viszont várjuk. Éger István, köszönöm, hogy állok minket választott. Köszönöm szépen.